Új fogalmat vezettünk be az ingatlanpiacon. Penthouse ikerház. Csodás kilátás, nagy terasz, panorámás szauna, lift, minden szemszájnak ingere. When did I lose my taste? Funny how time can change us. To think you used to crave my love, my love. 'Cause I don't get you high no more. Tapasztald meg a luxus életérzést és kivitelezést személyesen is. Küld itthon!